Mindjárt elérünk a kápolnához és Imréhez. A 2018-ban, 17-ben ismét ránk mosolygott az állami szerencse, és akkor még Arcanum Szellemi Iskola néven kaptunk egy támogatást. Én ugyan újabb peregrinuszt szerettem volna, fiatalokat odavinni bent lakásra, de az nem volt lehetséges. Viszont kiadhattunk 3 könyvet. Ugye a könyvírás az csendes dolog, az ember nem csinál zajt, nem nyugtalanítja az atmoszférát, és ekkor jelent meg az újjászületett Parsifal. Először 2003-ban írtam meg, mint a 21. századi ember lélek és szellemi drámáját. Aztán ekkor született az Arkangyali parafrázisok. Ezt azért írtam, hogy Mikhaelt egy kicsit részletesebben bemutassam, és egyáltalán az arkangyalok működését. És aztán megszületett a Doppelgänger könyve, ami senkinek nem nagyon kell. Ez az ember saját privát démonológiája, hogy ebben a kalandos teremtési történetben életről életre lépve milyen ellenhatalmakat sorakoztatok fel magamban belül, amelyeket még meg kell munkáljak a Földön, hogy magasabb szinten tudjam szolgálni a világ sorsot. Aztán a 2019-es év meghozta azt a pillanatot, hogy elindulhatott a Makóec kápolna, mint pályázat. Addig ez nem volt lehetséges, mert volt egy törvény, ami szerint csak egyház építhet templomot vagy kápolnát. Ekkor megváltozott a törvény, és civil szervezet is megtehette ezt, és találtunk is egy turisztikai ügynökséget, amelyik magához ölelte ezt a pályázatot. Ekkor az ő támogatásukkal megszületett a látványterv, aminek egy részét ott látjátok, és teljes bizalommal úgy gondoltuk, hogy 22. március 8-án felavatjuk Makóec Imre kápolnáját Ispánkon. Aztán közbeszólt a sors, jött egyszer egy Covid-járvány, és talán egyszer megtudjuk, hogy mi köze a teremtés koronájának a koronateremtéséhez. Bizonyára ki fog derülni, ahogy kiderült sok minden a múltban. És ha már itt tartunk, nekem nagyon pozitív fordulatnak tűnik, illetve eseménynek tűnik, hogy amikor én gyermekként, fiatalként itthon éltem, egy-egy ilyen állami álnokságot, hazugságot sokszor 30-40 évig el lehetett rejteni. Ma nem. Pillanatok alatt kiderül. De miért? Mert az emberek egy része bejelenti az igényét az igazságra. Lehet, hogy csak a gondolatban. De azt mondja, hogy látom, hogy nem igaz, nekem ez nem kell. Hol van az igazság? És utána jár. Higgyétek, hogy nem kell több, mert az ember igazságra van teremtve. Na most hazugság diétán élni, amikor az embert minden szinten ellepi, ez olyan, mint egy ragacsos pókháló, ami az ember életén, a közösségi életünkön mindenen ott van. Most már kiterjesztettük, igaz, hogy fémből, a Föld köré is. Ugye, megteremtettük egy olyan paranoid technológiát, miféle hatalom az, amelyiknek életszükséglet, hogy a Föld minden négyzetcentiméterét napi 24 órában megfigyelje. Az csak egy rettegő hatalom lehet. Mindent tudni akar, nem tud kezdeni semmit ilyen mennyiségű információval, de tudni akarja. Amikor ez így megjelent az életünkben, akkor gondolkoztam el azon, amit a Makóec Imre olyan sokszor mondott nekem. Figyeltük a világ hatalmasait, akik vagy a Varázshegyen, ugye Davosban összeülnek, és minden évben elsírják magukat azokon a problémákon, amiktől szenved a világ, és kifelejtik a szövegből, hogy ezeket a problémákat ők hozzák létre. Minden évben meghámozzák a Földet, igaz? Sok milliárd ember munkáját, és elteszik, fölülnek egy aranyhegyre. Gyakrabban kéne elolvasni Midász király meséjét. Amikor ilyenekért fiatalabb koromban hajlamos voltam dühöngeni,
nem törtem, zúztam, de azért úgy néha elgondoltam, hogy ez már egy kicsit sok. Akkor Makovec Imre mindig azt mondta, hogy ezek elveszett emberek, csak még nem tudnak róla. És ez így van. Tehát a fogott ember, akit elcsábít egy sötét, személytelen istenség, éppen abban az évben, amikor Mikhail átveszi a történelmi irányítását az előző korszak arkangyalától, Gábrieltől, aki a Holdnak a régense, ugyanabban az évben a szakadékból megjelenik, felsüt egy sötét nap, mondja dr. Steiner, előmászik Mammon, pénzisten. És szépen, metodikusan bekúszik az emberi lélekbe, akkora szuggesztív erővel, és elhiteti az emberrel, hogy ő többé nem eszköz, hanem cél. És abban a pillanatban vége. Elsötétül a világ. Makovec azt mondta, hogy a pénz ezért nem hibás, és a világot nem uralja. Az individuális emberi lelkeket uralja. Démoni szuggesztivitással, akik elveszítenek minden mértéket és arányt az életükben. Ez egy fogott állapot, ez egy borzasztó szerencsétlenség, holott a világ azt gondolja, hogy hú, de szerencsések, hát nekik minden megvan, miközben semmiük nem lesz. Az égvilágon semmiük. Tehát, de ehhez már ismerni kell a karma törvényvilágát, igaz? Azt a különös fordítottságot, hogy ami itt vagyon, tulajdon, hatalom, az oda át vákum. Tehát az ember meghajol egy új istenség előtt, és erre mondta Makovec Imre, hogy a pénzt a teremtő ige sötét alter egójává tettük. És ezért szenved az emberiség. Amikor a magasabb én, halhatatlan szellemi magunk, úgy körülbelül 500 évvel ezelőtt végre be tudott költözni az anyagi test mélyére, hiszen addig csak a finom testeket kerülgethette évszázadokon keresztül, az azt jelentette, hogy az ember vérében és immunrendszerében ott rezeg ez az örökkévaló magas erő, az én individuális szellemi énem, amelyet attól a lénytől kaptam, aki az egész napkozmoszt és benne engem megteremtett. Ez a kapcsolatunk. Ennek semmi köze a vallási formához, vagy a hovatartozáshoz. Ez egy eltéphetetlen kapcsolat. De a pénz el akarja foglalni a teremtő helyét az emberi életben. És ahogy valamikor az égieknek, később az egyistennek templomokat emeltünk, hát menjetek be ma egy bankba, vagy egy biztosító társaság csupa acél, üveg, csodálatos márvány épületébe. Ugyanaz érződik, igaz? A pénz hatalma előtt meghajolunk. Az én az a szó, amelyet az ember mindig csak önmagára mondhat ki. A német azt mondja, hogy ich. Az i, a c és a h. Ez Jézus Krisztus nevének kezdőbetűi. Benne van a lichtben, a fényben, a németül. Angolul az én I. Benne van a lightban, a fényben. De egyedül a magyarban, azon kívül, hogy az én benne van a fényben, benne van a lényben, egyedül a magyar nyelvben benne van a pénzben. Igen, benne van ott középen. És ezért gondolom én, hogy amellett, hogy egy teljesen új élet és sorstudomány fog megszületni a magyarok szellemi ajándékaiból, mi, hogy úgy mondjam, a mikhaeli sorsra vagyunk szánva, még a pénzt is meg tudjuk zabolázni, hozzá segíteni ahhoz, hogy rombolás helyett építőként legyen a világban. Tehát, és éppen ez a Makovec kápolna indított el egy olyan folyamatot, amiről majd mindjárt beszámolok.
ismerjük a pénz karmáját. Azzal a bizonyos 30 ezüsttel kezdődik, amit Júdás ugyan visszavág Kajafás padlójára, és utána felköti magát, de ami történt, történt. A Jordán folyóbeli keresztelőben Krisztus a napkozmosz teremtője száll alá egy 30 éves fiatal férfi testébe, a názáreti Jézus testébe. Az emberi teremtés folyamán először és utoljára a teremtő istenség követi teremtményét abba a mélységesen sötét anyagi világba, amit egy bizonyos céllal az ember köré teremtettek. Osztozik az ember sorsába, átéli 3,5 évig, hogy mit jelent egy hatalmas szellemiségnek bezárva lenni egy keszomba, egy fizikai testbe. És végül ezt a testet odaszögezik a kereszthez, hogy megmutassa az emberiségnek, hogy valójában a halál a legnagyobb hazugsága Arimannak. Mert a halál, amit elvisz, az csak az ásványi halott része az embernek. Az anyag. A szellem azonban kiszabadul, és tovább él, és a teremtés rendje szerint az az eredeti szellemi fizikai test, amit a teremtés legkezdetén számunkra Krisztus és az első hierarchia megteremtett, az már benne él csírájában a mostani anyaggal eltömött, láthatóvá tett, gravitáció által röghöz kötött testben. És ezt mutatja be Krisztus, amikor a 3. napon átmegy a falon, és enni kér. És a feltámadási testben áll a tanítványok előtt. Mária Magdolna a sírkertben még azt hiszi, hogy a kertésszel találkozik, mert még nincs kész a feltámadási test. Tehát amit Krisztus tesz a Golgota áldozata után, semmi más, mint még 40 napon keresztül bemutatja az egész emberiség szellemi jövőjét, és bizonyos individumok lelkébe belepecsételi a képességet, hogy emlékezzenek majdan a jövőre, ők a tanítványok. Ami egyszer leérkezik a földre, az velünk marad. Nos, az áruló 30 ezüst voltaképpen kiegyensúlyozódik Krisztus áldozatával. Júdást ő fogadja be a tanítványok közé, mint az emberiség azon részét, akit megfognak, és a jövőbe is meg fognak fogni a démonok. De ezzel nem került ki a teremtés köréből. Mert mind ez a sötétség, ez a reményvesztettség, ez a sok hazug álnokság, amitől néha az ember úgy érzi, hogy már nem is akarom hallani, nem akarom látni, nem akarok tudni róla. Ez az egész úgy, ahogy van, Krisztus énjén belül történik és létezik, mert azon kívül nincs élet. Tehát a kiegyensúlyozás, a felismerés és az egyensúlyozása a démoni erőknek adott az olyan emberi lelkekben, akik előéleteik alapján megkapják a kegyelmet, hogy felvehetik a Mikhel kor szellemi áramlatát, és az életükbe, mint életvezetési erőt bevezetik, és általa szolgálják a további világfejlődést. Nem tudok elképzelni ennél nagyobb privilégiumot, hogy akinek belefér a sorsába, hogy megismeri a teremtős történetet, megismeri a sorstörvények világát, az akadályok, szenvedések bölcsességét, és természetesen megismeri a jó és a gonosz keletkezésének, szükséges együttes jelenlétének és jövőbeli rendezésének igazi tervét, amelyben neki megfelelő szerepet kell játszania. Tehát igen, nagyon sok minden ránk van bízva, és ahogy Makovec Imre látta, még egyszer, a magyar lélekben megvannak azok az alapok, megvan az a gondolkodás,
megvan a hajlamunk arra, hogy ne adjuk oda a gondolatainkat annyira az intellektualizmusnak. Megvan a belső lelki életnek a mobilitása, megvannak a hangulataink, megvannak az érzékeink. Nem adtuk oda teljesen magunkat ennek a modern sötétségnek. Tehát itt vagyunk, és ha igaz, ennek az újonnan csirázó szellemi erőnek van egy csodálatos képessége, ahol ez megjelenik. Az ellene felvonuló hatalmak önrombolóvá válnak, mert mint tükörben megpillantják magukat. És egyáltalán az úgynevezett sötétség erőivel az embernek nem megharcolni kell, hanem megnevezni és elütni őt a funkciójától. Mert ha azt mondom, hogy látlak, azonnal visszahúzódik. A démon csak akkor tud sikeresen működni, ha angyalt látunk a helyébe. Tehát az embernek a felismerés adatik ebben a korban, és az a felismerés, hogy sem gyűlölettel, sem félelemmel a világsorsba egyetlen pozitív áramlatot nem tudsz belevinni. Ami a teremtés része, és ami az ember része lett, nem lehet tőlem idegen, mert ember vagyok a teremtésben. Makovecz Imre bizonyos volt abban, hogy ennek az új kultúrának rendkívül jó alapjai itt vannak a magyar népszellem alatt élő emberekben. Számára a nemzet egy magasabb ihletésű szellemi összhangot jelentett. Még egyszer, amikor az ember eldönti, hogy újra a földre érkezik, az egyik első döntése még fönt, messze magasban, az ódiákus, a kerubok körében, a szellemvilágban, az első döntés, amit meghoz, hogy a föld melyik pontjára helyezi magát, hol lesz az élet feladata. Melyik arkangyal fogja az étertestébe varni az időhazát, a nyelvhazát, az észjárást, a történelmet, a lélek hangulatot, amitől az egyik ember francia, a másik magyar. És csinálsz, amit akarsz a keverőgépeddel, ezt nem lehet összefasírozni. Ez már most is látszik. Az emberi étertestben életerők vannak, és az ember a magyarságát megéli, ahogy megéli az angol az angolságát. Egyik sem helyettesíthető a másikkal. És a következő döntés, hogy férfiként vagy nőként szövöm tovább a világsorsot az én individuális végzetemben. Két hatalmas döntés, ami ellen jó pár évvel ezelőtt, de két évtizeddel ezelőtt biztosan elindult az ellentámadás. Az egyik a migráció. Tépt ki az embert abból a földtani részből, abból az atmoszférából, abból a kultúrából, legyen az törzsi, vagy egyéb kultúra, és hajítsd át a föld túlsó oldalára. Abszolút módon tébolyult helyzetbe kerül. Ott hagyja azt a területet, amit építeni, javítani, felemelni jött, és találja magát egy olyan közegbe, ahol semmit nem ért, senkihez nem tud közeledni, és ráadásul semmi olyan alap nincs a lelkébe, amivel bele tudna simulni egy ilyen kultúrába, mert nem az övé. Csodálatos démoni dolog megcsinálni azt az emberekkel, hogy mindenki menjen ahova akar, mert a bolyongó ember nem tudja szolgálni a világfejlődést. Még magát se nagyon, és előbb-utóbb bedühödik, előbb-utóbb vagy bűnöző lesz belőle, vagy drogos lesz belőle, de mindenképpen talajt vesztett, bizonytalan lelkű ember lesz belőle. Akkor Arimannak nagyon könnyű dolga van szembeállítani embert az emberrel. Igaz? A következő, ha összezavarodik bennem, hogy férfi vagy nő vagyok, ugye? Hát a magyar nyelv bölcsességében ezt gyerekkoromban hallottam utoljára, hogy Úristen, már azt se tudom, hogy fiú vagyok, vagy lány. Ezt akkor szoktuk mondani, ha teljesen megtévejettünk, teljesen összezavarodtunk. Na most senki ne gondolja, hogy ezek őrült divatok. Ezek átgondolt folyamatok egy olyan démoni hatalom oldaláról, amelyik szóról szóra bet
betűről betűre ismeri a szellemtudományt, a születés előtti élet karmikus vonásait, az életfeladat felépítését a fogamzás előtt, pontosan tudja ezeket a körülményeket, de mindent elkövet azért, hogy az általános műveltségbe ez ne kerüljön bele. És ha az ember nem ismeri a saját életének a szellemi alapjait, akkor valaki, aki ismeri az ember élet szellemi alapjait, meghamisítja, eltorzítja, és először így vagy úgy kényszeríti, aztán ha másképp nem megy, akkor agresszív, akár katonai erővel. Amikor olyan korba kell élni, hogy feláll egy politikus, és onnan tudod, hogy hazudik, hogy mozog a szája, és ezt elfogadjuk. Amikor reggel hallgatom az ukrán háború híreit, és szemrebbenés nélkül bemondják, hogy az egyik oldal is hazudik, és a másik is. Iszonyat, hogy erre rábólintok, hogy hát persze, hát ennek így kell lennie. Tehát aki elfogadja a hazugságot, éppen úgy hazudik, mint aki aktívan megteszi. Tehát a hazugság kitépi az embert a neki szánt feladatból. Kitépi a fejlődés lehetőségéből. És aztán a halmozott hazugságok bevallhatatlanná tesznek bizonyos folyamatokat. És az ember nem tud visszatalálni magához. De hazugság? Hát hazugság az új autód, amit megveszel, és nem tudod, hogy a gyárban működik egy üzem, ahol mérnökök azt dekázzák ki, hogy 2,5 vagy 3 év után minek kell elromolni az autódban. Mert ha nem romlik el, akkor nincs munkája a szerelőnek, vagy nincs szükség új autóra. Tehát, hogy a gazdaság pörgését fenntartsam, rombolva gyártom az újat. Miféle filozófia ez? Ugye? Tehát elhatalmasodtak ezek a folyamatok, és az ember azt érzi, hogy nem fogadom el. Látom a tendenciát, ezek nem emberi tendenciák. És a gondolat és a szó hatalmas erő. Ha mögötte az ember teljes énjével ott van. Tehát a küzdelmet nem fegyverrel kell megvívni, hanem rálátással, elmélyített gondolkodással. Makóesz azt mondta, beszélj úgy, mintha minden szón az üdvösséged múlna. Na, azt mondtam, hogy üdvképességet láttam a magyar lelkekben. De ma társadalmi rendszereket építenek az üdvképtelenségre, ami semmi más, mint a lélek állandó légszomja. Ez persze munkát ad a pszichológusnak, a pszichiáternek, a gyógyszergyárnak. Eljutottunk egy olyan pontra, és senkinek a szeme se rebben, amikor valaki idézi Monte Cuculli admirális mondását, hogy a háborúhoz 3 dolog-e pénz, pénz és pénz. És ezt valaki, egy nagyon jól gondolkodó ember visszafordította, és azt mondta, hogy a pénznek 3 dolog kell. Háború, háború és háború. Mert a pénz, és ez egy régi zsidó bölcsesség, ha felhalmozod, bűzleni kezd. Forró lesz és nyugtalan. Valamit kezdeni kell vele. Ha szétszórnád, akkor rengeteg új növény kell neki a földből, igaz? Na most a felhalmozott pénzt valahová ki kell helyezni. És ma már, borzasztó kimondani, a fegyvergyártó, az újjáépítő, a gyógyszerészet egy kézbe van. Tehát a háború üzlet lett. Emberek milliói befejezetlen élettel szakadnak át a szellemvilágba, el nem használt étertestek hatalmas felhője érkezik föl a szellemvilágban, és Mikhail ezekből építi a 3. hadtestét, akinek így kellett kiszakadnia az életből, ilyen szörnyű módon, az hatalmas erővel fog visszatérni, anélkül, hogy sokáig kellene időznie a szellemvilágban. Tehát minden, ami itt szenvedés, az kompenzálódik a szellemvilágban. Ettől függetlenül szörnyű, ami történik. Most ilyen időkben indult el ez a kápolna pályázat, és a Covid, majd a háború után tudatták velünk, illetve közte, hogy sajnos tovább nem tudjuk kísérni. Tehát az állam ebből kilépett.
És akkor következett 3,5 olyan év, amikor mentünk ide, mentünk oda. Megtapasztaltuk, hogy a hatalom csúcsán van szellemi megértés, de nincs kimondható szellemi elkötelezettség. Mert ha valaki ma a hatalom csúcsán meg akar maradni, akkor nem beszélhet Rudolf Steinerről. Mert akkor annyi. Így van? Tehát bizonyos dolgokba a hatalom mozgásképtelen, cselekvőképtelen. A politika szellemileg érvénytelen terület, mert tele van kényszerült hazugsággal, kényszerült manipulációkkal és állandó kompromisszumokkal. Az igazi dilemma az, hogyha valaki szellemileg éretten a hatalmi szférában tud tevékenykedni, az számomra azt jelenti, hogy a világnak akar jót, és nem feltétlenül csak saját magának, vagy a baráti körének. Az ilyen ember, aki már olyan szellemi szinten van, hogy a megszerzett tudás morális erővé vált benne, tehát életvezetési erő, ez mozog a vérkeringésében, ez élteti a testét, ez irányítja a gondolkodását, ebből él, az nem sokáig bírja a hatalom szférájában, mert olyan, mint egy mocsár. Tehát egy idő után megfordul és ott hagyja, és ezzel átadja a hatalmat olyanoknak, akik ebbe a mocsárban nagyon is jól érzik magukat. Igaz? Tehát ez egy óriási kockázat, hogy ahogy elmocskosul a hatalom, úgy vonul ki belőle a szellemi ember. Makovec Imre soha nem vonult ki, még a legnagyobb sötétségből se, hanem belenyúlt és dolgozott benne, gyúrta, formálta a benne élő embereket. A szocializmus alatt tanácselnököket állította maga oldalára. Nem engedtek szellemi kultúrát, akkor ő szervezett táncházat, és behozta a magyar népszellem tudatosságát a táncoló emberekbe. Igaz? Vagy a népművészetet kezdték kultiválni faluházakban. Tehát mindig megtalálta a módját, hogy a szellemet belefújja egy olyan közegbe, ahol abszolút démoni módon intézték az oktatást, a gyógyítást, amit el tudtok képzelni. Tehát valami hasonló képességre van az embernek szüksége, világosabb egyelőre nem lesz az ég. 2019 volt talán az utolsó béke évünk. Általános háború indult az emberi szellem fejlődése ellen, és mi teljes lényünkkel benne állunk ebben a háborúban. Ezt tudomásul kell venni. Az, hogy itt nem dörögnek fegyverek, hát látjátok, hogy hányféle szinten lehet háborúzni. De a lényeg az, hogy most dől el, hogy Közép-Európában vannak-e olyan bátor, értelmes, cselekvésre hajlandó, szabad kapacitásokkal rendelkező emberek, akik hajlandók ezért az új szellemi kultúráért dolgozni, életgyakorlattá változtatni, úgy, ahogy a párjukkal élnek, ahogy a szomszéddal élnek, ahogy a faluval élnek, és a szellemi meggondolás abban is ott van, ha kitisztítod az árkot a házad előtt, ha újraülteted a kertet, vagy újra tartasz állatot. Tehát a föld szeretetét újra felébresztve próbálnak élhető tereket létrehozni, ahol az embereknek nem kell állandóan rohanni, ahol csendet lehet teremteni, hiszen a csend a jövőben mindennél fontosabb lesz. De hol van ma csend? Szinte sehol. A nap 24 órájában az érzékszerveinket állandóan bombázzák. Amikor én gyermek voltam, egy héten kétszer volt egy-egy óra televízióadás, vagy műkorcsolya, vagy színházi közvetítés. Ma 24 órában, 102 csatornán öntik azt, ami minden szolgál, csak az ember fejlődését nem. Tompítja az érzékszerveket, egyre gyorsul az iram, de hát gondoljátok meg, a szem nem tud látni, ha nem tud megpihenni azon, amit néz. Ki tud ma megpihenni egy képernyőn? Senki. Tehát emésztetlenül, villámsebesen, arimánikus elemi lényeket fogadsz be, és teszi tönkre a csakráidat. Eltűnik a figyelemre való képesség, a belső nyugalom, hírből is alig ismerik az emberek. Márpedig enélkül nincs szellemi kultiváció. Tehát ma nagyon meg kell küzdeni minden lépését. De pontosan a küzdelem nagysága,
és követelménye jelzi, hogy milyen nagyra tart bennünket a szellemvilág, különösen Mikhael. Képes volt lerugdalni ide az arimanikus démonokat, mondván, hogy az ember el fog bírni velük. Hát ennél nagyobb tiszteletet el nem tudok képzelni a hierarchia fejedelmétől a mai emberiség irányában. Ez így van, ez a valóság. Ez a valóság. Mindazonáltal, amikor elkaszálták ezt a kápolnát, amiről mi pontosan tudtuk, hogy ez egy többfunkciós épület lesz. Ez annak a szellemi szigetnek a fizikai élettere lesz, ahol az emberek pusztán azzal, hogy megjelennek, megnézik, bejárják, egy olyan élményhez jutnak, amit más formában sehol nem fognak megkapni. Végig sétálnak Ispánkon, és megőrzik a 33 évi szellemi munka atmoszféráját. Egyébként ezt megérzik. Számtalanszor hallom ezt olyanoktól, akik először odajönnek. Tehát itt fel lehet venni bizonyos impulzusokat, aztán neked ezeket tovább kell gondozni. Amit ma hallotok, azt nektek kell tovább gondozni, mert én csak elmondom, mindenki ért valamihez, én ehhez értek, ez a dolgom, ezért jöttem haza. De amit kaptatok, azt a sors által kaptátok, precízen akkor és ott, ahol ennek meg kellett történnie. De az ember nem érzi így, mert egyéb szellemi alapjai még hiányoznak. A kápolna elkaszálásával egy időben mi felültünk egy hullámvasútra, és azon hát 3,5 évig úgy mentünk föl le, egymás után kerestük fel a legnagyobb hatalmú embereket, akik mosolyogtak, kezet ráztak, és biztosítottak bennünket arról, hogy rokon szenveznek ezzel a kápolnával. Aztán néma csönd következett. Aztán rájöttünk, hogy ez így nem fog menni. És eszembe jutott Makóez néhány beszélgetése, amikor az ő eljövendő katedrálisáról beszéltünk, hiszen ő itt hagyott és tervezett egy hatalmas katedrálist a kor szellemének, Mihálynak. Ami ha felépül, akkor Budapest lesz Közép-Európa szellemi központja. És fel fog épülni, ez csak a magja. De ha ez lejön, le fog jönni a másik is. És azt mondta, hogy tulajdonképpen a hatalomtól nemigen érdemes várni semmit, az embereknek kell felépíteni ezt a katedrálist, illetve ezt a kis templomot. És akkor határoztuk el, hogy jó, akkor amerre járok, elmondom ezt a történetet, és azt mondom, hogy mindenki meg van szólítva, de senki név nélkül. Vagy senki névvel. Név nélkül vagytok megszólítva, és nem tartoztok elszámolással senkinek. De ha sorsközösséget éreztek azzal, amit hallotok a szellemtudományról, és a Mikhaeli impulzusról, akkor természetes lesz, hogy segíteni akartok. És ez meg is indult. És ahogy járom az országot, a különböző előadások erről tanúskodnak. És tulajdonképpen megszülethetett a Makóez útlevél, amiben leírtam, amit leírhattam, nem csak Imre életéről, a közös munkánkról, hanem az antropozófia szellemi alapjai is itt vannak. Tehát mindent beleraktam, és az elejére oda tettem azt a nyilatkozatát, amit 2005. decemberében tett Ispánkon, amikor készültünk a 2006-os választásokra. És azt mondta, változó és egyre fényesebb időket élünk, bízunk a jövendő égi erejében, hadra fogjuk saját energiáinkat, magunk fényes sorsáért, és a szeretet megismerő erejével egymásért megyünk hadba, Mihály arkangyal katonájaként. Célunk a gondolkodásból az azonnali helyes cselekvés, a közép-európai szabad, faji gyűlölettől mentes, szakrális szemlélet kialakítása. Tagjai lettünk annak a hadtestnek, mely Mihály kardja alatt küzdelmét a szellemi világban vívja. Íme a Mikhaeliták programja. Rudolf Steiner néhány alkalommal beszélt Mihály arkangyal különleges tulajdonságai mellett arról a tényről is, hogy ez a fejedelmi lény, ez tett valami olyat, amit a
történelem vezérlő szellemei közül senki nem tett rajta kívül. Időnként szabadságra ment, és nyitott egy szellemi iskolát a szellemvilágban. Nem a Földön, hanem az érzék feletti világban, és az utolsó 4-500 évben oda gyűjtötte azokat a halottakat, elemi lényeket, hierarchikus lényeket, akiket ismert az előző korszakok misztérium áramlataiból, hiszen minden földi misztériumot ő irányított, és elkezdte őket oktatni arra a feladatra, amit a 20. század közepétől a 21. század első harmadáig végre kell hajtani, vagyis ennek a közép-európai szellemi kultúrának meg kell jelennie. Nincs ma olyan ember közöttünk, aki ne ebből az iskolából kapta volna azt a késztetést, hogy a Földön keressen rá a szellemtudományra. És ezért mondtam azt, hogy mivel véletlen nem létezik a teremtésben, egy levél se hull le véletlenül a fáról, amikor neked az a szó, hogy szellemtudomány, vagy Mihály Arkangyal, vagy Rudolf Steiner jelent valamit, az nem egy pillanatnyi fellobbanás, hanem az igazi emlékezésed egy pillanata, ami mögött múlt van. Valamelyik földi misztériumban tanítványként már voltál a Földön, különben nem érdekelne. Oda mehetnék, és a füledbe trombitálhatnám, hogy Rudolf Steiner él. Nem érdekelne. Csak azok az emberek tudják ma még felvenni, akik a Mikhail iskolában az instrukciót megkapták. A bibi az, hogy elfelejtjük. Leérünk a Földre, és itt állunk emlékezet nélkül. A szellemtudomány gyakorlatainak elsődleges célja tisztázni, hogy ez az emlékezet 2-3 rendkívül jelentőségteljes és vadonatúj érzékszervel bennünk készen áll a felébresztésre. Tehát az emlékezetet éppen úgy ki lehet tágítani. És ha vissza tudsz gondolni a 3 éves születésnapodra és a pöttyös labdádra, akkor vissza tudsz gondolni majd egy előző inkarnációra is. Csak ezt nem adják ingyen. Ehhez munka kell. De ahogy a munkát elkezded, az egész belső életed át fog formálódni. Az étertest, az emlékezés, a gondolkodás. Megfigyeled a gondolkodásodat, és az első érzeted az lesz, hogy te jó ég. Mennyire nem tudok gondolkodni, mennyire a felszínen maradok, és elkezdesz vele dolgozni. Ugyanígy az emlékezés. Tibetben van egy szekta, a lámáknak egy speciális csoportja, aki az egész életét arra szenteli, hogy az előző életekre emlékezzen. Őket a tulku lámáknak nevezi a szellemi hagyomány. Tehát az emlékezés hátrafelé teljes mértékben nyitva van. Az ember lelkéből hiányzik az erő, hogy ezt a gyakorlatot fenntartsa. Mert hiányzik a kitartás, hiányzik az odaadás, és hiányoznak azok a régi erények, amelyek 150-200 évvel ezelőtt még megvoltak, de aztán megjelent. Nem önre gondoltam. Aztán megjelent az a szentségtelen háromság, ugye? Darwin, Marx és Freud. És elintézték a dolgokat. Ugye? De ezelőtt az emberiségben ezek az erények megvoltak. Most is ott vannak, de most már nem adottak. Tehát jóformán mindent nekünk kell előbirkózni. De az emlékezés hihetetlen módon szükséges. Enélkül semmire sem íz. De hát egy példa. Ha nem lenne emlékezeted, holnap nem tudnád bekötni a cipőfűződet. Újra meg kéne tanulni. Az öreg Platón mondta, hogy minden tudás emlékezés. Az ember életről életre megy, és maga is egy emlékképe több ezer éves földi tartózkodásnak, ugye? Mert a formámat, az állapotomat, a képességeimet, a tehetségeimet, a temperamentumomat mind az emlékekből adják nekem a halál utáni létben a forma, a mozgás és a bölcsesség urai. Tehát a naperők építenek fel engem. Ez mind emlékezés. Azért vagyok a Földön, és azért működik ez a csodálatos fizikai testem ilyen rendben, mert a forma, a mozgás és a bölcsesség urai fenntartják.
Az ember azt mondja, hogy szabad akarok lenni, és azt akarom, hogy én irányítsam a dolgomat. El tud képzelni, mi történne, hogyha a légzés és a pulzus négyes ütemét egyszer csak megzavarná valaki? Mert ugye úgy gondoljuk, hogy ez csak úgy megy. És ha hirtelen ez megváltozik, akkor mi történik? Hát mész a sürgősségére, nem? Tehát ez a csodálatosan megteremtett test, az inkarnált anyag legmagasabb szintje. Ezt föntartják, érted, égi hatalmak minden másodpercben. Ugyanígy az étertestedben ott van az emlékezés. De ezért neked meg kell dolgozni, hogy az emlékezés nyissa meg az ajtót a jövőre való emlékezésnek, a sorstörvények megnyissák az ajtót a felismeréshez, hogy a sorsban, a karmában hatalmas szabadságok vannak elrejtve, és a te döntéseden múlik, hogy ebből a gazdag szövetből, amik egy-egy földi inkarnációban hozol, melyik szálat emeled ki, melyiket tolod félre, melyiket találod meg egyáltalán. Ugye? És itt jön be ez a bizonyos koronatanúság. Hogyha az ember megmarad a materializmus és a szellemtagadás állapotában, akkor mint kókat, unott, turista, témfergi vég az egész életét, és dolga végezetlenül szédül át a halál kapuján. És nyilván korszakokról szóló felejtést könyörög majd a sorsról, de nem adatik. Az ősi misztérium korszakokban ihattál a felejtés poharából, ha mondjuk 30 évi tanítványság után elbuktad a beavatást. Akkor adtak egy italt, hogy tovább tudj élni. Ma már nem kapsz felejtés italt. Ma az emlékezés poharából kell inni. És ez nem mindenkinek könnyen vállalható feladat, mert az embernek nem csak jó emlékei vannak. De ha nem kezdjük kultiválni az emlékezést, akkor az emlékezés beköltözik a mobiltelefonba, meg a tabletbe. A gyerek már úgy nő fel, hogy vissza se tud hívni semmit önmagából. És akkor az életerők csökkennek. Amikor dr. Steiner azt mondta, hogy az antropozófia maga profilaxis, ugye, hát az étertestben ott van az életerő. Az emlékezés, a sorsrendezés, mint akarat megnyilvánulása bennünk, egészségesebbé teszi a fizikai testet. Miért van szükség a betegségre? A test olyan tökéletesen megteremtett valami, hogy magától nem tud megbetegedni. Tökéletes a harmóniája, kozmikus a harmóniája. Hát hiszen, ha csak abba belegondolsz, hogy egy perc alatt 18-szor veszel levegőt, 24 óra alatt 25.920-szor. Pontosan annyiszor, ahány év alatt a nap, ugye, körbeutazza a zódiákust. Tehát égi ütemek szerint működik a testünk. A szív, amelyik nem pumpál, hanem olvassa a vérünket. De könyörgöm azon az 5 centis aortán keresztül azt az 5 liter vért, ugye? Úgy olvassa, hogy naponta 10 vagon vér áramlik át. Naponta 10 vagon, el tudjátok képzelni? Tehát magától ez a gyönyörűséges teremtettség, ez nem tudna betegséget létrehozni. A lelki és a szellemi fog benyomulni, hogy megbontsa ezt az isteni harmóniát. Miért? Hát, hogy megállítson, ébresszen, hogy hé, valami itt nem megy jól. Ugye? Amikor kudarcnak éltük meg, hogy nem tudjuk folytatni az építkezést, ez lassan fordult át abba a felismerésbe, hogy ha ez az előzetes tervek szerint létesül, soha nem születik meg a koronatanú füzet, soha nem ismerik meg ennyien Makóec Imre életét, munkásságát, és soha nem sikerül ilyen széles körben újra felébreszteni az emberekben az antropozófia iránti igényt. Így van? Tehát már is megmutatkozott az akadálynak és a kudarcnak az eredménye. És ahogy az emberek elkezdtek idefordulni, ahogy ez a makett, ahogy vándorolt Szombathelyen, Budapesten, az emberek megállnak az utcán. Azt mondtam a munkatársamnak, a Lacinak, hogy te úgy viszed, mint egy Betlehemet. De amerre megyünk, az emberek így megállnak. És mindenkit megszólít. Mert ebből egy olyan építmény lesz, amilyen még nem volt Európában. A nevét is ki fogjuk mondani, ha leért a földre. De aki ebbe beteszi magát, beveszi a sorsába ezt az építményt, az elmondhatja magának,
amit Steiner beszélt a tanítványainak. Azt mondta, hogy ha bárki tőlem egyetlen mondatot olvas, egyetlen mondatot hall egy előadáson, azt az embert én minden további inkarnációjában kísérni fogom. Tehát összefonódik a sorsunk ezáltal a kápolna által. Tehát egymás sorsának részeseivé válunk, és kialakul egy olyan szellemi együttműködés, amit először az ember csak éjszaka tud átélni, mert éjszaka az énjével látja, hogy kik veszik körül, és látja, hogy hogyan tudunk alkotó jelen lenni az étervilágban. Nappal talán ez még nem jön vissza az emlékezetünkben, de a gyakorlatokkal, az esti visszapillantással megmozdul az étertest, és az ember képes lesz egy kiterjesztett emlékezésre, képes lesz olyan felismerésekre, hogy az egyik ember szájából ugyanaz a mondat igaz, a másik ember szájából ugyanaz a mondat hazug. Tehát megszületik a beszédérzék, a gondolatérzék és az énérzék. Megtanulod látni a másik ember lényét. Megtanulod látni az erőterében az éppen aktuális helyzetét, a szellemi fejlődésének a folyamatát. Tehát új érzékszervek ébrednek az emberbe. De ez munkával jár. Munkával jár, és nem jutalomjáték. Mert az ellenhatalmak is észrevesznek. Amikor dr. Steiner azt mondta, hogy egyedül a visszapillantás, csak ez a látszólag apró gyakorlat, már is megjelöli a földi embert a szellemi hierarchia számára. Olyanná válsz, mint egy fénypont, akire figyelni fognak, mert ez az ember elvégez valami munkát helyettünk, amit nekünk kell elvégezni a többi ember lényével, mikor álomba merül. Hiszen minden éjjel lefejtik rólunk a gondolataink, az érzéseink, az akaratunk, a tetteink szellemi eszenciáját, és elkezd feláradni a szellemvilágba. Aztán a minőségekhez képest a teremtő hatalmak visszaárasztanak erőket a következő napra. Tehát így születnek az inspirációk, így születnek az intuíciók, az okság nélküli kezdések, az a szeretet, ami felébred az emberben a még meg nem született iránt. Tehát a teremtő hatalmi szenvedély legszebb formája a szeretet. Ezt nem dr. Steiner mondta, hanem Nietzsche. Aki olyan sokáig hitte és remélte, hogy az emberi ént fogja felismerni az emberekben, ehelyett az Antikrisztus jelenlétét fedezte fel, és ebbe beleőrült. Ma nem aktuális a megőrülés. Ma mind a négy lovas ott vágtat a fejünk felett, lássuk csak. Betegség, halál, járvány, éhínség, háború. Mind a négy lovas. És van egy ötödik, a dezinformáció. Elsőéves egyetemista voltam Fokvárosban. És mivel félgyarmat volt még akkor Dél-Afrika, az otthon intézményeink Londonban voltak. És a Tavistock intézettől kaptuk az alapfokú szociálpszichológia jegyzeteket, és abban rögtön megláttam, hogy az a pszichológia, amelyik nem beszél a szellemről, mert nem beszél. A test és a lélek, ha szerencsés vagy, akkor a léleknek elismerik a transzcendens eredetét, és nem pusztán a fizikai test kémiai, elektronikus kisugárzását értik alatta. De szellemről szó sincs a pszichológiában. Ugye? És ezzel a hiánnyal megy bele az ember a lélektanba, és egy pár év után rájön arra, hogy ez egy olyan tudomány, ami a Mikhail korban nem ismeri saját tárgyát. És ebben kapunk kiképzést. Ezt nevezte Hambas az alapos tájékozódásnak a lényegtelenben. Ugye? Igen. De hát abból, amit eddig így átnéztünk, ugye nyilvánvaló, hogy az akadémiai oktatás nem sokat fog nyújtani. A szellemtudomány oktatását viszont magadnak kell elvégezned. És ehhez egy olyan erő kell, ami az emberben még meg se jelent. Az akarat. A legtitkosabb erőforrásunk, mert az embernek vannak kívánságai, vannak vágyai, de akarati megnyilvánulás még nagyon kevés van. Viszont például a karma törvényeit csak akarattal lehet megközelíteni. Se érzés, pláne érzelem, se lelkesedés nem segít.
Nem segít. Tehát ahogy elbukott az első próbálkozás, és ahogy járkáltunk rétegről rétegre, hatalomból hatalomba, keresgéltük a megfelelő formát, megjelent az, amiről az Imre annyiszor beszélt, hogy az emberek hordozzák a világ jövőjét, nem a vezetők. A világot nem azok vezetik, akik az irodákban, az íróasztal mögött kigondolnak, nem különösebben okos törvényeket és programokat. A világot azok vezetik, akik bevetik a földet, az asztalra teszik a kenyeret, megvetik az ágyat, nevelik a gyereket. Tehát az emberekben van alkotó erő. És ha az emberek egymásra ismernek szellemileg, sorsközösséget vállalnak, óriási erő szabadul fel. Na ekkor indultunk meg, és én 75 évesen koldus lettem. Járok egy papírdobozzal. De nem magamért koldulok, hanem mindenkiért. Tehát a jövőnkért. A szellemi impulzus az akarati megnyilvánulás nélkül nem tud a Földön maradni. Az érzésvilág érzékszervé fog alakulni. De hát a magyar nyelv ezt jelzi, megérzem. Azzal egy időben, hogy ez így elindult, mi is megéreztük, hogy a folyamat sokrétűbb lett, nehezebb lett, személyiségi csatározások várnak ránk, néha ravasznak kell lenni, mint a kígyó, és szelídnek, mint a galamb, mert az ostoba szabályokat félre kell tolni, megtalálni a módját, hogy mögéje lépjen az ember. Az akadályok megedzik az ember gondolkodását. És ezt szeretem legjobban a magyar gondolkodásban, mindig kifundálunk valamit. De tényleg. És még valami. Azért az utolsó 500 évben, de már korábban is, a mi akaratunk erős volt, hiszen a hőéter a magyarok étere. Más nemzetek fényéterben, ilyen-olyan éterben élnek, mi a hőétert kaptuk a teremtéstől. Ezért megvan a hő, az ősteremtés szubstanciája, a szaturnuszi hő bennünk. És ez az akarat, ez a hővel telített akarat az utolsó 500 évben mire irányult? A szabadság felé. És ha kellett, odaadtuk mindenünket, és ott pusztult a háromnegyed ország, de a szabadságot gyakoroltuk, ugye, azokban a napokban, amikor lehetett. Amikor 1956-ban 11 napra, mondta az Imre, alászállt a magyarok arkangyala. Alászállt, itt volt. Egész Európa beleremegett, azóta se tudták elfelejteni. Én úgy gondolom, hogy 23-ban, de még inkább 33-ban, erre ma nem lesz időnk ezt kifejteni, de talán majd találkozunk még. Tulajdonképpen az ember eljutott arra pontra, hogy igazán kezdhetünk egy fegyvertelen szellemi forradalmat. A szellemi éberséget vállaló individuumok laza szövetével. Nem kell ide internet. Sokan kérték, ugyanis 21 októberében elszántam magam valamire, amit így toltam magam előtt, hogy én ugyan a netre nem lépek be. Azért nem lépek be, mert az egész internet egy olyan konstrukció, ahol az emberek nem egymással találkoznak, hanem elektronikus hallucinációkban forgolódnak. Ez az igazság. És akkor arról volt szó, hogy miért nem csinálom én ezeket az előadásokat a neten. Hát hogy csinálnám? A neten nem én vagyok. Ember és ember között találkozás csak az aurák által lehetséges. A szellemi erők így cserélnek energiát. Másképp nem lehet, de ez persze nem közlik velünk. Tehát, és mégis fölkerültem a netre, mert meghirdettem egy oltó programot. Covid ide, Covid oda. Ugye a Covidnál milyen szépen szembeállítottak egymással bennünket. A fél ország a betegségtől retteget, a másik fele az oltástól. És akkor választhattál, hogy melyik klubhoz tartozol, igaz? Hát ez történt, hát ti is benne voltatok, ugye? És látszott, hogy a félelemmel lehet irányítani az embereket. De aztán mögéje láttunk, igaz? Mögéje láttunk. Mi kiadtunk néhány tanulmányt,
Jelentés a karanténból, a teremtés koronája és a korona teremtése. Merlin elindult Camelotba. Koronatanú 1, koronatanú 2, az őrség Várvidék 4,5 ezer éves kultúrtörténete. Szóval karanténon belül elkezdtünk kiadványokat szétküldeni az emberek között. Ezek majd rajta lesznek a honlapunkon? Remélhetőleg. Ahhoz se értünk, a honlaphoz. De most valaki segít. Jó, én már megengedhetem magamnak, hogy ezt a trükköt már ne tanuljam meg, de ha szükséges ahhoz, hogy több ember hozzájusson, ám legyen. Ám legyen. És az oltóprogram elindult, és 10-12-15 ember ott ül Ispánkon. Nem jöttem vele Pestre, mert Ispánknak megvan a maga szellemi atmoszférája. És egy szombaton, egy kis csoportban végig éljük a teremtés folyamatát. Minden részletével együtt. Úgy, hogy bele tudod helyezni a mindennapi létedbe. Ugyanígy néhány hét múlva a karmatan, a sorstörvények világa, és most következik a harmadik lépés, a saját egyéni biográfiád tanulmányozása, abban az értelemben, hogy a teremtéstörténet és a karmatan összefonódva minden egyes ember életében megjelenik. Hát ezen alapszik az életünk. És fel fogod fedezni a karma törvényeit a saját biográfiádban, és akkor már jobban mozogsz, és elkezded formálni a karmádat. És ez is egy olyan dolog, amit 100 000-szer elmond az ember, és először nem lehet felfogni. Abban a pillanatban, ahogy nem karmáról gondolkodol, hanem karmából, értitek a különbséget? Abban a pillanatban megváltozott a karmád. Már nem az közeledik majd feléd, ami különben jött volna. Na ez a karmatan. És a biográfia után jön a krisztológia. A teljes Krisztus misztérium úgy, ahogy a közép-európai emberléleknek ma fel kell venni, mert ugye senki nem gondolja komolyan, hogy a kereszténység nem fog tovább fejlődni. Tovább fog fejlődni. Európa eszméje a kereszténység. De nem igazán a római, vagy az ilyen-olyan kereszténység, hanem a grál kereszténység. A grál misztérium, ami a 9. században már egyszer itt járt a Földön, és visszatért a szellemtudománnyal. És ezt az utolsó évet annak a kudarcnak köszönhetjük, hogy nem tették alánk az összes lépést ehhez az építkezéshez. Tehát a saját életünkben éltük meg az akadályok bölcsességét. Nem azt mondom, hogy mindig hálásak voltunk, amikor visszapofoztak bennünket. Nem azt mondom, hogy nem ment el a szánk íze, amikor megpróbálták eltorzítani a beadványainkat, amikor a költségvetésünk elé hivatalosan valaki egy egyest írt, és így a 270 millióból lett 1 milliárd 270 millió. Sok minden ért bennünket. Igen, de Makó ez figyelmeztetett bennünket, hogy minden terve körül óriási vihar és cirkusz volt mindig. Hát, hogy másképp lehet ezt megcsinálni? Ugye? Persze, hogy kell a vihar, és kell a cirkusz. De az ellenérdekelt hatalmak, az ellenbeavatás erői tulajdonképpen bennünket szolgálnak. Azzal, hogy kivívják bennünk azt az első dacos nemet. Hogy nem. Akkor is megcsinálom, keresek egy másik utat. És ezáltal én kaptam egy olyan erőt, amit neki köszönhetek, mert megakadályozta. És emlékezetek, az öreg Goethe tudta ezt, a Faustban ott van az a bizonyos jelenet, amikor a fiatal Faust ott áll Mefisztofelész előtt, Goethe egybegyúrta Lucifert és Arimant Mefisztofelész alakjában, és Faust kérdezi, hogy te mégis ki vagy? És Mefisztofelész azt mondja, hogy én vagyok a gonosz, aki végül mindig a jót teszi. Mert kiszorítja belőled az ellenerőt. Ugye? És ellen fogsz állni. Ezért meg kell mondanom, hogy Arimán, ez az okos, hideg, számító lény sokkal jobban fél, mint bármelyik földi ember, akinek félelmet ültet a lelkében. Retteg a felismeréstől, és retteg a steineri értelemben, a mikháli értelemben vett gondolat világformáló, felismerő erejétől. Tehát csak rajtunk múlik. Nem Arimanon múlik a jövő, hanem rajtam és a másik emberen.
És tulajdonképpen a Mikhaeli út a szellemvilágban elkezdődik, és mindannyian úgy jövünk le, hogy az élettervünkben benne van, hogy találkozni fogunk. Egyszerűen arról van szó, hogy a finom testeink átitatottsága a szellemtől még elégtelen ahhoz, hogy elbírjuk, hogy egyszerre ránk zúdoljon minden előző inkarnációnk, minden tette, bár éjszaka ez rendelkezésre áll. Amikor 91-ben hazajöttem, és mindenki azért jött, hogy én azonnal reinkarnálódni akarok, és mondtam, hogy ez egy félreértés, mert nem erről van szó. Először kérdezd meg magad, hogy el tudod-e viselni a mostani életedet. Ki vagy te most? Az, ami most vagy, és aki most vagy, csak akkor meríthet erőt abból, aki 3000 évvel ezelőtt voltál, ha azokat az erőket magadba építetted. De ki mondja meg neked, hogy mit műveltél a múltadban? Elbírod-e, ha megmutatják? Bölcsen van az, hogy a múltba csak azt engedik be, aki tisztában van a gonosz erők működésével, de nem csak a világban, hanem a maga lelkében is. Az árnyékaink, a fényeink. Ez a helyzet. Ezzel tisztában kell lenni. És ezt nevezik unos untalan halom, hogy önismeret, ilyen vonalon, olyan vonalon. Az önismeret nem egy tanfolyam téma, az az élet. És az ember újra és újra orra esik, és térdre esik, és belebukik a saját sötétségébe, de a hierarchiát messze menőleg nem érdekli, hogy te elbuksz. Az érdekli, hogy fölállsz, leporolod magad, és továbbmész. Ez az egyetlen, ami érdekli őket. Na. Most ez az erő dolgozott Makóeszbe utolsó leheletéig. Annyi mindent zudítottak rá, becstelenségeket, mellőzést, sértést, és eltűrte. Mert tudta, hogy a mérleg odafönt van, Mikhael kezében. Hát, ahogy beszélt. Úgyhogy én szeretném, ha ezt elvinnétek. És lehetőség szerint adjátok tovább, oda van írva, hogy add tovább hírét. Most nagyon fontos, hogy az európai középben teremtsünk egy szellemi atmoszférát. Aki a szellemi alapok kimunkálását vállalja, éjszaka olyan erőket bocsájt ki, és olyan erőket kap, ami az egész Kárpát-medence szellemi atmoszféráját formálja. Tehát ahogy a NASA jövőbe pillantó szakemberei arról beszélnek, hogy terraformálni fogunk bolygókat, én azt mondom, hogy inkább atmoszférát teremtsünk a Föld köré. Szellemi atmoszférát. Ellensúlyozandó a műholdak ketrecét, amiben bezártuk a bolygót. Tehát Ispánk egy hely, ahova el lehet jönni, lehet tanulni, lehet dolgozni, és lehet tovább vinni és tovább adni. Mert Ispánk egy pici falu, 111-en vagyunk, nincs hely több embernek, de nem is kell. Átmenő forgalomban vagyunk. De aki szándékozza magát, bárki eljöhet, átélhet valamit, csak az Isten ne tartsa magának, hanem adja tovább. És amikor oda jut a szellemi gyakorlataiban, hogy az aurájában megjelennek azok az erők, akkor az emberek őhozzá fognak fordulni. Nem tudják, hogy miért, de az aurák ismerik egymást. És őt fogják megkérdezni, mert árad belőle valami, amitől odafordulnak. Ez minden embernek, mint lehetőség adva van. A Mikhaelita az iskolába tanul évszázadokig, utána hidat ver a saját lényéből égi és földi világ között, lejön, és mindent elkövet azért, hogy az emlékezetébe felidézze azt, hogy honnan, miért, miképpen és milyen jövőképpel érkezett a Földre. Mert ez a koronatanúság. És hát Steiner a maga rövidre szabott életével, hiszen tovább akart a Földön maradni, az impulzus sorsában beállott tragédiák miatt volt kénytelen idő előtt elhagyni a Földet. De Közép-Európa életében ez egy hosszú, nehéz harc volt, próbálkozás volt. Indult Kaspar Hauser születésével 1812-ben, folytatódott Rudolf Steiner megérkezésével 1861-ben, de az impulzus mindig kapott egy vagy több léket az ellenerők által.
és amikor már betegen azt mondta, hogy ha nem lesznek emberek, akik a lényükbe úgy építették be a szellemtudományt, hogy ez árad belőlük a többi ember felé, akkor a hierarchia visszavonja 100 év után ezt az impulzust. Mert Mikhail nem egy tolakodó szellem, egy nyugodt, figyelő szellem, de azért megvannak a maga követelményei. És lám, az antropozófia itt maradt. Tehát igenis van elég ember. És amikor dr. Steiner azt mondta, hogy 4x12 ember elég ahhoz, hogy megmentsen egy civilizációt a pusztulástól. Hát 48 ember, csak összejön, nem? Tehát az embernek vannak ilyen alapok a lelkében, hogy aztán neki melyik gondolat, melyik mondat lesz az, amelyik valóban a lényévé válik, és elindítja őt az akarat útján. Az nagyon egyéni lesz, mint ahogy a sorsképlet is egyéni. A néhány napja az éjszakából visszahoztam Arisztotelész lényét, és hát tudjátok, hogy ő Rudolf Steiner volt, csak egy másik kultúrkorszakban, felnevelte Nagy Sándort, és a korszak misztérium tartalmait eldugta. A jövő emberisége elől eldugta azért, hogy később kiváltsa a keresés impulzusát. És az, ami addig szabadon áradt Kratiluszból és Platónból, a görög bölcsességből, azt ő kategóriákba sorolta, hogy a logikus gondolkodás tudjon azzal valamit kezdeni. És ott találtam ezt a meghatározást, hogy mi a tett. Tettnek csak azt nevezhetjük, ami hordozza magában a szellem kinyilatkoztatását. Ezért hordozza magában az emberiség előremutató teljes fejlődését. Ez a tett. És mi a szenvedés? Minden, ami ennek ellene szegül, vagy ellene tesz. Kell ennél tisztább megfogalmazás? Ezért van ennyi szenvedés a világban. Igazán azok szenvednek, akik fogott lélekkel, a lélek morális állaganak elvesztésével, ugye a pokol fenekén vannak minden éjszaka. De reggel nem emlékeznek rá, hogy honnan jönnek vissza. Ez a helyzet. Hát én úgy gondoltam, hogy ennyi jutott mára, ha esetleg van valami.